látása miatt válaszadása a Potápi Árpád János államtitkárokat jelölte ki. Kérdezem képviselőt, elfogadja válaszadó személyét. Elnök úr, gondolom, Semjén Zsolt szigorúan magánemberként csőretöltött fegyverrel a medvéket üldözi az ország, úgyhogy megvárom a végét. Köszönöm. Visszajön a parlamentbe. Köszönöm szépen. Köszönöm, képviselő. A miniszter úrnak a harmadik soron következő azonnali kérdések órájában kell válaszolni. Tisztelt Országgyűlés, Zék Árpád Dániel, a Jobbik képviselője, azonnali kérdést kíván feltenni a pénzügyminiszter úrnak. Meddig nézzük tétlenül a forint gyengülésének káros következményeit címmel? A miniszter úr halaszhatatlan közfeladat ellátása miatt válaszadásra Tálai András államtitkár urat jelölte ki. Kérdezem, elfogadja a válaszadó személyét? Zék Árpád Dániel képviselő jelzi, hogy igen, öné a szó, képviselő úr. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! A költségvetési vita során már lamentáltunk arról, hogy miközben 320 a sárfolyam környékén tervezték a költségvetési tervezetet, ismeretes, hogy 330-at is meghaladta már a forint árfolyama, így egy kimutatható gyengülés a költségvetés tervezhetőségét is alássa, és hát nyilvánvalónak tűnik az, hogy a kormányzat nem kíván, nem akar semmiféle felelősséget vállalni a kérdésben, mindent a Magyar Nemzeti Bankra fog átterhelni, de úgy gondolom, hogy azon vitát érdemes lenne lefolytatnunk, hogy mennyiben vállalja a felelősséget a be nem avatkozásért Magyarország kormánya, a tekintetben, hogy az egész keretrendszert illetően igenis lennének lehetőségei. Elnézi, hogy az infláció gyakorlatilag folyamatosan nő, egy 3% környéki szintre felszaporodva gyakorlatilag most szinten marad, aztán további növekménye várható. Ezzel szemben ugye a jegybanki alapkamat 1% alatti, amivel kapcsolatban én önmagában nem kívánok vitát nyitni, hiszen a devizahitelkárosultak régi érdekképviselőjeként nem szeretném azt, hogyha a hitelkárosultakra vagy új forint hitelesekre új és extra terhek rakódnának. De azt látom, hogy a Magyar Nemzeti Bank tétlenkedése és a kormány tétlenkedése folytán az érintett kereskedelmi bankok maguktól is kamatemelésekbe kezdtek, tehát elkezdték beárazni a piacot, és vállalhatatlan, indokolatlan terheket kívánnak rakni a magyar hitelkárosultakra. Ugyanakkor a kormányzat, de főleg az MNB nagyon sok esetben már azzal érdemben beavatkozhatott volna, hogyha elmondja, hogy az olcsó kamatok korszaka adott esetben véget ér, és megjelöli azt a pontot, ahol ő majd intervenciót hajt végre. Ezzel el lehetett volna kerülni akár magát a kamatemelést is, akár a hitelkárosultak további terheinek a foganatosítását is. Adódik tehát a kérdés, az MNB-re mutogatás mellett, illetve helyett hajlandó-e bármit is cselekedni a kormányzat ebben a kérdésben? Köszönöm. Köszönöm, Zék Árpád Dániel képviselő. Válaszadásra megadom a szót Tálai András államtitkár úrnak. Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés. Ellen esetben meg kell vizsgálni azt, hogy melyek a nemzetközi tendenciák, hogy csak a forint gyengülése a jellemző, vagy más országok valutára, devizára is igaz ez. És azt látjuk, hogyha a régiót megvizsgáljuk, hogy nem csak a forint gyengül, hanem a közép-európai országokra jellemzően például a cseh korona is, pedig már négyszer beavatkozott a jegybank, vagy Lengyelországban az lotyi a magyar forinthoz hasonlóan mozog, hasonló mozgása. Tehát egy nemzetközi összhatásról van szó, ezért azt mondani, hogy itt a magyar kormány és Magyarország a felelős, azt gondolom, hogy ez nem fedi a valóságot. Meg kell vizsgálni az árfolyamváltozás költségvetési hatását. Jelen esetben a költségvetésre nincs hatással, tehát ennek az eredménye egyenleg semleges. Nagyon fontos kijelenteni azt, hogy a magyar kormány helyesen cselekedett akkor, amikor kiváltotta a deviza hiteleket. Mi 2009-ben 70% fölötti volt a deviza hitelek aránya, most ez 1% és mindössze 70 milliárd forint. Itt szeretném megjegyezni, hogy például ön sem szavazta meg ezt a törvényt, amely a magyar családokat kihozta a devizaválságból. Végezetül szeretném
fölhívni az ön figyelmét, hogyha elolvassa a megfelelő törvényeket, akkor tudhatja, hogy a magyar kormánynak nincs beavatkozási lehetősége. Ezt a Magyar Nemzeti Bank teheti ezt meg. Magyar Nemzeti Bank lépéseit természetesen a magyar kormány minden esetben támogatja. Köszönöm szépen. Zék Árpád Dániel képviselő urat egy perces viszontválasz illeti meg. Tisztelt ház, adódik a kérdés, hogy hol van Soros a válaszból, hiszen eddig államtitkár úr kollégái valami fajta nemzetközi összeesküvésről vagy spekulációs bombáról lamentáltak, most pedig nemzetközi összhatásról beszél. Államtitkár úr, önök ellenzékből hangosan üvöltöttek az akkori kormányra, amikor árfolyam változások miatt árulózták az akkori kormányt. Én nem fogom ezt tenni önökkel. Én nem keltem azt a hamis látszatot, hogy kizárólag Magyarország kormánya bír ráhatással a forint árfolyamára, mert ez egyszerűen nem igaz. Ez szakmai alapon védhetetlen lenne. De azt el kell, hogy mondjam, hogy a Magyar Nemzeti Banknak és önöknek is felelősségük van ebben a kérdésben. Érdekelne, hogy mondjuk a költségvetési tanácsülésein egyáltalán felmerült-e az a kérdéskör, hogy a gyenge forintárfolyam milyen negatív következményeket okoz az amúgy csökkent, de még mindig fennálló devizaadósság terén. De államtitkár úr, azt mondani, hogy önök a devizahitelkárosultakat kimentették volna, nettó hazugság, ezt ne próbálja meg egy lakossági fórumon. Arra válaszoljon kérem, hogy hol van az a pont, ahol beavatkoznak a forint erősítése érdekében, úgy, hogy közben nem terhelik extra terhekkel a hitelkárosultakat. Erre válaszoljon. Köszönöm szépen. Egy perces viszont válasz az államtitkár úrat is megilleti. Köszönöm szépen, elnök úr. Hát azt gondolom, hogy az ön felszólása ugyan tükrözi a Jobbik mai politikáját. Tehát ön olyan beavatkozást kér számon a kormánytól, amelyet egyébként törvény szerint nem tehet meg, bármilyen lépés a kormány részéről törvénytelen és felelőtlen lenne. De hát nem csodálkozom ezen, hiszen nézzük végig az önök tevékenységét. Önök tiltott pártfinanszírozást fogadtak el a kampányban, ami miatt most ugye vissza kell fizetni az államnak büntetéssel együtt. De nem csak, hogy tiltott pártfinanszírozást fogadtak el, önök gyűjtöttek magánemberektől, hogy befizetik majd a bírságot, nem fizették be, átverték a magánembereket, elköltötték a kampányban a pénzt. Ezek után ne csodálkozzunk, hogy ön most a kormánytól olyat kér számon, amit nem tesz lehetővé a törvény. És ezt kérem, vegye tudomásul, hogy a Magyar Nemzeti Bank hatáskörébe tartoznak ezek a lépések, és nem a magyar kormány. Egyébként másik két pár tudja, mert a Magyar Nemzeti Bankot kérdezi, és nem a kormányt. Ön nem tudja. Köszönöm szépen, Tálai András államtitkár úr. Tisztelt Országgyűlés, Harangozó Tamás, a Magyar Szocialista Párt képviselője, azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnök úrnak. Az elmúlt hét legnagyobb kérdése, euró vagy kuna címmel. Miniszterelnök úr halaszhatatlan közfeladata, ellátása miatt válaszadásra Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter urat jelölte ki. Kérdezem képviselőt, elfogadja a válaszadó személyét. Jelzi Harangozó Tamás képviselő. Igen, önni a szó. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt Országgyűlés, valóban a múlt héten nagyon érdekes árfolyam mozgások voltak, az euró árfolyama óriásit emelkedett, a kunáé pedig óriásit zuhant. És félre ne értsék, nem a horvát nemzeti valutáról beszélek, hanem Kuna Tibor, az Orbán kormány királyi házi média és reklám beszállítójának politikai árfolyamáról beszélek, hiszen nem kisebb dolog történt vele kapcsolatban, mint hogy az ügyészség vádat emelt, különösen nagy vagyoni hátrányt okozó költségvetési csalás büntette és hamis magánokirat felhasználása miatt, méghozzá letöltendő börtönbüntetést kérve, illetve a vagyonelkobzást. Ez utóbbi nem fog nehezére esni az ügyészségnek, hiszen a 100 leggazdagabb magyar közé is bekerült a Fidesznek köszönhetően ez a jó ember. Éppen 12,5 milliárdos a becsült vagyona, és csak felsorolásképpen néhány dolgot, hogy mivel járultak hozzá önök, tisztelt miniszter úr, az elmúlt években. 2016-ban Szerencsejáték ZRT kommunikációra 10 milliárdos szerződés. 17-ben Vizes VB kommunikációja 5 milliárd, Vizes VB rendezvényszervezés 2 milliárd, Szerencsejáték ugyanebben az évben újabb 9,3 milliárd, de hogy egy ember közelébb tételt is mondjak, vallási konferenciát is szervezett a kormánynak 80
millió forintért. Tisztelt miniszter úr, az ön minisztertársa Szijjártó Péter a következőt mondta Kuna Tiborról. Kuna Tibort, a cég főnökét nagyon régóta ismerem. Az ifjúsági minisztériumban dolgozott, amikor 98 és 2002 között kormányon voltunk, és én az ifjúsági vezetőként kerültem vele kapcsolatban. Azóta is jóban vagyunk, mondhatom azt is, hogy barátok vagyunk. Ismerem őket, és jó véleményem van róluk, jó cégnek tartom őket. Amikor a miniszterelnökségen dolgoztam, egy rövid ideig együtt is működtünk. Miniszter úr, szeretném kérdezni, ha már a büntető eljárásból a kormány tagjai kimaradtak, kérdezném, hogy végre politikai felelősséget vállal-e ebben az országban valaki, és ha Szijjártó Péter nem is Rogán Antal, erre a kérdésre mindenképpen válaszolnia kell, és az ő nevében most önnek várom a válaszát. Köszönöm szépen, Hargangozó Tamás képviselő úr. Válaszadásra megadom a szót Gulyás Gergely miniszter úrnak. Kártyája bent van. Köszönöm szépen. Tessék. Köszönöm a szót, igen, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselő úr. Az önök által rendszeresen elismételt állítás az az, hogy Magyarországon komoly jogállami problémák vannak, ezért azokkal szemben azok különös bánásmódot élveznek, akik valamilyen értelemben önök által a kormánypártok közelébe tartozónak véltek. Ez az ügy önmagában cáfolja ezt az állítást. Azt tudjuk csak mondani, ami a hírekben megjelent, hogy az ügyészek, vagy az ügyészség valóban vádat emelt Kuna Tibor ellen, vagyonelkobzása is javaslatot tett az okozott kár erejéig, és azt tudjuk mondani, hogy miután a közbeszerzési döntőbizottság határozata alapján a úgynevezett kizáró ok hatálya alá került a cég, ezért vele közbeszerzési keretszerződés sem volt köthető. Ez bizonyítja azt, hogy az önök állítása valótlan, a törvények Magyarországon mindenkire vonatkoznak, azt mindenkinek be kell tartani, egy büntetőeljárással kapcsolatosan pedig az országgyűlési törvény is kizárja, hogy annak részleteit itt vitassuk meg. Ez a bíróságra tartozik, ebből látszik, hogy törvények fölött senki nem állhat. Az ártatlanság véleme mindenkit megillet, úgyhogy egyenlőre annyit tudunk csak mondani, hogy valóban igaz az a hír, hogy az ügyészség Kuna Tiborral szemben vádat emelt. Egyenlőre az, hogy a vád mire terjed ki, kapcsolatban áll-e bármilyen vonatkozásban az állammal fennállt szerződésekkel, nem hogy ilyen adat nincsen, hanem ezzel ellentétes adatok állnak rendelkezésre. A gyanú szerint ugyanis kizárólag az adócsalás az, ami felmerült a vádak között, tehát nem az állammal való szerződéskötéses kapcsolatban követte el a vélelmezett bűncselekményt. Ez csupán annyit bizonyít, hogy Magyarországon a jogállam és jogállami intézményrendszer működik, és senki nem állhat a törvények fölött. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm, Gulyás Gergely miniszter úr. Viszont válasz illeti meg Hargangozó Tamás képviselő urat. Köszönöm a szót, elnök úr. Miniszter úr, a válasz a PIMASZ volt konkrétan, nem velem szemben, az adófizető állampolgárokkal szemben. Miniszter úr, ez az ember túlárazott szerződések tömkelegeit kapta önöktől az elmúlt években, és a vád arról szól, hogy még azt is el akarta lopni, amit vissza kellett volna fizetnie adóban. Ez az ember annyira beképzelt volt az önök baráti kapcsolatára hivatkozva, hogy azt állította magáról, hogy Isten kegyelméből ilyen sikeres vállalkozó. Ahogy mondták, igen, az úr adta, az úr most elvette. Ha valóban igaz az a vád, amit róla mondtak, akkor vele kapcsolatban biztosan elmondhatjuk, hogy lesz ideje tanulmányozni a 10 parancsolatot, azon belül is a 8-at, a ne lopja tüzetesebben a következő években. De ez igaz az ön kollégájaira is, miniszter úr, aki ennek az embernek az elmúlt években az egész ország színe előtt kiválasztottként Isten kegyelméből az összes szerződést odaadta. Rogán Antal politikai felelőssége ebben az ügyben nem megkerülhető, és itt lenne az ideje, hogyha nem egy európai értelemben vett országban, de még a nemzeti együttműködés rendszerében is, hogy eltüntessék azt a minisztert, aki ebben érintett. Köszönjük, meghallgattam. Köszönöm, képviselő. A viszont válasz megilleti a miniszter urat is. Köszönöm szépen a szót. Igen, tisztelt elnök úr. Most már 28 éve nem olyan korban élünk, amikor a politika hoz döntéseket büntetőeljárásokban. Ezért aztán pillanatnyilag azt tudjuk, hogy az ügyészség vádat emelt, azt tudjuk, hogy amíg jogerősen
a bűncselekmény elkövetését senki nem állapítja meg, addig az ártatlanság vélelme mindenkit megillet, és azt tudjuk, hogy a vád tárgyát olyan cselekmény, amely az állammal kötött szerződéses jogviszony kapcsán állt volna fenn, nem képezi tárgyát. Ettől kezdve csak azt tudhatjuk, vagy azt mondhatjuk, hogy Magyarországon a jogállam intézményrendszer jól működik, és a törvények mindenkire vonatkoznak, azokra is, akiket önök éveken keresztül állandóan Fidesz közeli jelzővel illetnek. Köszönöm, Gulyás Gergely miniszter úr. Tisztelt Országgyűlés, Varjú László, a DK képviselője azonnali kérdést kíván feltenni a Magyar Nemzeti Bank elnökének. Hol az alagút vége címmel? Magyar Nemzeti Bank elnöke halaszhatatlan közfeladata ellátása miatt válaszadására Nagy Márton alelnök urat jelölte ki. Kérdezem Varjú László képviselő urat, hogy elfogadja a válaszadó személyét. A helyzetre való tekintettel igen, elfogadom a lányokat. Köszönöm szépen, Varjú László képviselő urat illeti a szó. Köszönöm szépen, tisztelt alelnök úr. Őszintén sajnálom, hogy a kérdésemnek végül is ebben a formában kell majd önnek válaszolnia, hiszen lehetőségük lett volna arra, hogy a Költségvetési Bizottság ülésén megvitassuk azt a helyzetet, hogy a monetáris folyamatok hogyan alakulnak, és ez különös tekintettel magára az árfolyam esésről mi a véleményük, de önök ezt kerekperec visszautasították. Elutasításban először arra hivatkoztak, hogy önök meghallgatásában a gazdasági bizottság az illetékes. Ebben önöknek egyébként formálisan igaza van, igazuk van, de vitatható, hogy a költségvetés tárgyalásának időszakában minden olyan tény, amely a költségvetést érinti, érdemben befolyásolhatja, méltán tartozik a Költségvetési Bizottságra. Márpedig ha a költségvetés tervezése abból indul ki, hogy az euró árfolyama 311 forintot némileg meghalad, és eközben pedig a pillanatnyi érték szerint már a 330 forintot is elérte, aligha nem mondhatjuk nyugodtan, érdemi hatást gyakorol a költségvetésre. Ezért azt gondolom, hogy önöknek válaszolni kell, hogy egy bank elnökétől jogosan várjuk a választ. Másrészt arra hivatkoztak, hogy a törvény értelmében a jegybank feladata az árstabilitás biztosítása. Ez is vitathatatlan, ám az sem kétséges, hogy ez a forint árfolyam netán, mint egyes elemzők is, ahogy mondják, ez kihat a költségvetésben meglévő hiteltartozásra, és ennek megfelelően önöknek válaszolni kellene. A költségvetési tanácsban, éppen ezért kérdezem, a költségvetési tanácsban tervezik-e megszáfolni, vagy pedig megvétózni a költségvetést azért, mert az inflációs adat jelentősen eltér attól, amit egyébként a kormány számol, hogy az euroforint árfolyam milyen pályájával számolnak önök a következő másfél évben. Köszönöm szépen, várom megtisztelő válaszát. Köszönöm, Varjú László képviselő. Válaszadásra megadom a szót Nagy Márton alelnök úrnak. Köszönöm szépen, elnök úr, tisztelt képviselők. Ugye alapvetően azt ön is helyesen állította, hogy a Magyar Nemzeti Bank elnöke a gazdasági bizottságnak tartozik beszámolás kötelezettséggel. Ugye azon érv mentén, hogy a költségvetési bizottság a költségvetés tekintetében meghallgatja az elnököt, a következőt tudom elmondani, hiszen a önök kérdése is arról szólt, hogy a forint árfolyamának a költségvetési politikára gyakorolt hatása. Mi ezt úgy gondoljuk, hogy ez nem tartozik az MNB feladatkörébe. Tehát a költségvetés az a pénzügyminisztérium feladatkörébe, illetve a költségvetési tanács feladatkörébe tartozik, az árstabilitás vagy az infláció kérdésköre pedig a Magyar Nemzeti Bank feladatkörébe tartozik. Így azt tudom elmondani, hogy az tény, hogy a MNB elnöke részt vesz a költségvetési tanács munkájába, amelynek tényleg feladata a központi költségvetésről szóló törvény előkészítése. Ugyanakkor el kell mondjam, hogy a költségvetési tanács munkáját annak elnöke, Kovács Árpád képviseli a stabilitási törvény alapján, tehát a MNB elnökének nincsen ilyen tekintetben képviseleti jogköre. Ezt szeretném, hogyha tiszteletbe tartaná a bizottság. A gazdasági bizottság kérésére a beszámolási kötelezettség mellett az MNB meg fog jelenni. Ami az ön által érintett makrogazdasági pályát illeti, itt ez a feltételezés téves. A törvény a feltételek forrása kapcsán egyedül a költségvetés törvényben foglalt makrogazdasági pályát nevesíti.
tehát azt nem nevesíti, hogy a költségvetési tanács tagjainak is van makrogazdasági pályája, és a benyújtott költségvetésben rendre 4,1%-os növekedés, 2,7%-os infláció szerepel, így semmiféle módosításra nincs szükség. Köszönöm szépen. Köszönöm, Nagy Márton alelnök úr. Viszont válaszra van lehetősége, Varjú képviselő úrnak. Köszönöm szépen, tisztelt alelnök úr. Szeretném emlékeztetni, hogy éppen önök a Magyar Nemzeti Banka volt, aki kiadta, hogy 3,1%-os inflációval kell számolni a következő évben. Sőt, azóta éppen nem csak a figyelem felhívásunk nyomán, de önök is érzékelik, hogy az árfolyam már a 330 forintot is elérte, és ön szerint ennek semmilyen hatása nem lesz a költségvetésre, semmilyen hatása nem lesz az inflációra. Azt gondolom, hogy ebből látszik szintiszta mellébeszélés, amit most ön itt elmondott. Éppen ezért tartom indokoltnak azt, hogy a Költségvetési Bizottságot legyenek szívesek tájékoztatni. Avagy csak arra törekednek, hogy ennek eredményeként az árfolyam növekedés nyomán kialakult nyereségüket tovább növeljék a Magyar Nemzeti Bankban, amelynek a tulajdonképpen az eltulajdonításával, alapítványokba történő átutalással kívánnak élni. Hát kedves alelnök úr, így ezt a válaszát nem tudom elfogadni. Köszönöm szépen, Barjú képviselő úr. Viszont válasz megilleti az alelnök úrnak. Köszönöm szépen. Ugyancsak azt tudom elmondani, hogy a Magyar Nemzeti Bank elsődleges célja, és kérem, hogy a törvény alapján is ezt tartsuk tiszteletbe, az árstabilitás elérése és fenntartása, ami 3%-os inflációs cél elérését és fenntartását jelenti. Nagyon fontos azt hangsúlyoznom, és itt minden szónak van súlya, hogy az MNB a monetáris politika időhorizontját, az inflációt befolyásoló valamennyi tényezőt figyelembe veszi. Ilyen tényezők lehetnek a nyersanyagárak alakulása, a külső inflációs környezet változása, a munkaerőpiaci feltételek, a reálgazdaság helyzete, az árfolyam, vagy éppen a hitelpiaci kondíció. De mindezek összességét veszi figyelembe, és az árváltozások várható nagyságát és tartósságára is helyez hangsúlyt, hiszen ez befolyásolja a monetáris politika reakcióját és meghatározását. A nemzetközi turbulencia hatására a hazai pénzpiacon is megemelkedtek az eszközárak volatilitása. Ezen folyamatokat a jegybank az elsődleges célja, az infláció cél fenntartható elérése szempontjából fogja mérlegelni. Az MNB-nek egyetlen horgonya az infláció. Köszönöm. Köszönöm szépen, Nagy Márton alelnök úr. Tisztelt Országgyűlés, Keresztes László Lóránt, az LMP képviselője, azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnök úrnak. Miért születik minden hatodik magyar gyerek külföldön címmel? A miniszterelnök úr halaszthatatlan közfeladat ellátása miatt válaszadása Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter urat jelölte ki. Kérdezem, elfogadja a válaszadó személyét, képviselő úr. Köszönöm szépen, elnök úr, megvárnám a miniszterelnök urat a válaszadással. Köszönöm szépen. Miniszterelnök úrnak harmadik soron következő azonnali kérdések órájában kell majd válaszolni. Tisztelt Országgyűlés, Szabó Szabolcs. Szabó Szabolcs, az LMP képviselője, azonnali kérdést kíván feltenni az innovációért és technológiáért felelős miniszter úrnak. 10 percenként jár a cseppeli hév, ez már a megoldás címmel. A miniszter úr halaszthatatlan közfeladat ellátása miatt a válaszadásra Csegesnyi és Péter államtitkár urat jelölte ki. Kérdezem képviselő urat, elfogadja a válaszadó személyét, jelzi, hogy igen. Önni a szó, Szabó Szabolcs képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr. Kifejezetten örülök, hogy államtitkár úr fog válaszolni, mert az előző körben is vele beszéltünk, és azóta újabb fejlemények adódtak a cseppeli hév ügyében. Ugye pár hete arról beszéltünk,
hogy megritkították a csepeli hévet különböző műszaki problémákra hivatkozva, akkor államtitkár úr engem próbált megnyugtatni, hogy már készül az új járművek beszerzéséhez egy előtanulmány, hogy leírják, hogy végül is milyen járműveket kellene majd valamikor a jövőben valamikor beszerezni. Konkrétumot nem volt hajlandó, nem tudott mondani. Legutóbb is megjegyezte, hogy jelenleg jármű átcsoportosításokkal biztosítható a szolgáltatás fenntartása, a szükséges azonnali jármű felújítási tevékenységet a társaság megkezdte. Én akkor is egy picit ezt nehezményeztem, hogy nem elég konkrét válasz, most ehhez képest azóta újabb fejlemény, hogy egyszer csak bejelentette a MÁV, hogy az üzemeltetője a csepeli hévnek, hogy egyébként megint megritkítja a járatokat, és meghatározatlan ideig 10 percenként fog járni, az egyébként csúcsidőben 6 percenként közlekedő csepeli hév. Engem önmagában az is zavart egyébként, ezt majd tegye meg, legyen szíves államtitkár úr, és közvetítse a MÁV felé, hogy nekem egyébként ezt, mint utasnak egy Facebook oldal bejegyzésből kellett megtudnom, semmilyen más módon nem tájékoztattak, sem engem, semmelyik más utast. Másrészt megmondom őszintén, még sokkal nagyobb problémának tartom azt, hogy láthatóan ez az egész folyamat azt mutatja, ez az eseménysorozat, hogy a MÁV nem képes ezzel a bingizéssel fenntartani a csepeli hév üzemeltetését, nem jött be az a húzás, amit önök kitaláltak, hogy átadják a MÁV-nak a hév üzemeltetését. És kérdezném egyrészt, hogy lesz ennek valamikor felelőse, ez egy fontos kérdés, másrészt meg, hogy akkor konkrétan próbáljunk meg már valamit kitalálni arra, hogy mikor lesz rendes hév közlekedés Csepelen, mert azt gondolom, hogy a csepeliek nem ezt érdemlik. Kérdezném, hogy ezt érdemlik a csepeliek? Várom a válaszát. Köszönöm, Szabó Szabolcs képviselő. Válaszadásra megadom a szót Csegesnyi és Péter államtitkár úrnak. Köszönöm szépen, elnök úr, tisztelt országos, tisztelt képviselő úr. Úgy, ahogy ön is mondta, igen, nem először beszélünk erről a témáról, erről a területről, amint az már a beszélgetésünk, a kérdés, feltevés és válaszok kapcsán elhangzott, a MÁV HÉV ZRT ez év februárjában jelezte a Nemzeti Fejlesztési Minisztériumnak, hogy a folyamatos műszaki vizsgálatok során az egyes típusú járműveknél, egy bizonyos típusú járműveknél anyagfáradás és nagyobb fokú korróziót észleltek. Fel kellett tehát készülni arra, és fel is készültek, hogy a járművek állapota szükségessé teheti azok olyan mértékű átcsoportosítását, ami adott esetben a kiadott menetrendet is befolyásolja. Az első kerékrepedés bekövetkezése óta a járműveket folyamatosan vizsgálják a karbantartó üzemek. A repedéssel érintett járműveket az utasok biztonsága érdekében a forgalomból azonnal kivonják, és a lehető legrövidebb időn belül meg is javítják, jelenleg az jármű átcsoportosításokkal biztosítható a szolgáltatás olyan mértékű fenntartásaim is, amit ön idézett, de természetesen ezen változtatni szeretnénk, és fogunk is majd a válaszomból, ez ki fog derülni. A szerelvény hiányból és a vonalon kitűzött 30 km/h sebességkorlátozásból eredő többletmenetidő miatt visszavonásig a MÁV HÉV ezen a vonalon, ahogy ön is mondta, 10 perces ütemű menetrend bevezetésére kényszerült. A kerekek javítása és a járművek üzemek közötti logisztikája szükség szerinti átcsoportosítása folyamatos, így biztosítható, hogy a leállított járművek javítások után mielőbb forgalomba kerülhessenek. A rendkívüli helyzetben meghozott gyors intézkedésnek köszönhetően, és talán egy új információ önnek is, a helyzet már úgy néz ki, hogy rövid távon is javulni fog, ugyanis 2018. június 16-ától a csúcs időszakban már rövidebb 8 perces követéssel tudnak közlekedni a csepeli hév vonal járművei. Köszönöm, Cseresnyi és államtitkár úr. Egy perces viszont válaszra adom meg a szót Szabó képviselő úrnak. Köszönöm szépen. Gyakorlatilag államtitkár úr majdnem ugyanazokat mondta el, mint legutóbb. Most ugye, mivel ez egy visszatérő probléma, innentől kezdve szerintem ez már nem rendkívüli helyzet, hanem lassan ez lesz a normális, hogy nincs elég jármű. Ugye ezt mutatják az események. Tehát mindenféleképpen valamit csinálni kell. Éppen ezért én azt nagy tisztelettel javasolnám, hogyha nem hiszik el, hogy tényleg ez egy nagyon nagy probléma, hogy a MÁV vezérigazgatójával együtt nagyon szívesen látnám egy csepeli hévezést. Mondjuk reggel 7 órakor, amikor igazából nagy a forgalom, és akkor megtapasztalhatja, hogy miért problémás az, hogy csak 10 percenként jár a jármű, és akkor, mert hogyha mindig csak ezt beszéljük meg, hogy de majd pótoljuk, mert most rendkívül helyzet van, ezt 3 hetente megbeszéljük, akkor az lesz, hogy előbb-utóbb 15 percenként, aztán 20 percenként, aztán meg majd pótlóbuszokkal fogunk közlekedni, és ez így biztos, hogy nem jó. Tényleg szívesen látom önöket Csepelen egy hévezésre.
Köszönöm, Szabolcs Szabolcs képviselő úr. Egy percre megadom a szót Segesnyi és államtitkár úrnak. Köszönöm szépen, elnök úr. Úgy látszik, hogy nagyon gyorsan próbáltam elmondani a válaszomba az érdemi közleményeket. Szeretném még egyszer akkor megismételni lassan, hogy érthető legyen. Tehát június 16-ától csúcsidőszakban már rövidebb, 8 perces követéssel tudnak közlekedni a csepeli hévvonal járatai. Ez is bizonyítja azt, hogy miután a problémát észlelték a szakemberek, azonnal nekiálltak annak megoldásának. Jelentős energiát fordítanék arra, hogy ez a probléma minél előbb megoldásra kerüljön, és a szokásos menetrend szerint tudjanak majd a csepeli hévet igénybe vevők utazni ezen a vonalon. Hogy mennyire komoly ez a munka, és mennyire komolyan vették a szakemberek, az ott dolgozó szakemberek a munkát, az is bizonyítja, hogy azt a bizonyos specifikációt, amit múlva is említettem önnek, ami alapján tulajdonképpen ennek a vonalon közlekedő járműveknek a felújítását eltervezték, május 31-ével el is készítették, és ez alapján folyik a folyamatos munka annak érdekében, hogy mielőbb egy megfelelő műszaki állapotú járműállomány álljon rendelkezésre ezen a vonalon. Köszönöm szépen a figyelmüket! Köszönöm szépen, Segesnyi és államtitkár úr! Tisztelt Országgyűlés, Burány Sándor képviselő úr, a Párbeszéd képviselője azonnali kérdést kíván feltenni a Magyar Nemzeti Bank elnökének. Mit kíván tenni a forintért a jegybank címmel? Magyar Nemzeti Bank elnöke halaszthatatlan közfeladata ellátása miatt válaszadásra Nagy Márton alelnök urat jelölte ki. Kérdezem Burány képviselő urat, elfogadja a válaszadó személyet. Elfogadja, önni a szó, Burány képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház, tisztelt alelnök úr. A forint árfolyama történelmi mélységbe süllyedt ma. Megjegyzem, hogy az önök korábbi negatív rekordját döntötte meg. A forint ma gyengébb az euróhoz képest, mint volt a pénzügyi világválság idején. Az egész piac várja, hogy a Magyar Nemzeti Bank csináljon valamit. Itt csak az ESZTE elemzését idézném, csak hogy ön is lássa. Világosan elmondták a bank elemzői, hogy ha az MNB kommunikációja nem változik, vagy nem javul érdemben a nemzetközi hangulat, akkor a forint tovább gyengülhet. Orbán Viktor ennél jóval erősebb árfolyam mellett a kormány távozását követelte, és azt mondta, hogy gyenge forintot csak gyenge emberek akarhatnak. A piac most visszafolytott légzéssel várja, hogy a Magyar Nemzeti Bank monetáris tanácsában az erős vagy a gyenge emberek vannak többségben. Alelnök úr, önök kommunikációval vagy monetáris eszközökkel, például kamatemeléssel beavatkozhatnának. Egyelőre semmit nem tettek, ez az egyik oka a forint történelmi mélyrepülésének. Szeretném, ha világosan válaszolna arra, kíván-e a Magyar Nemzeti Bank kommunikációval vagy valamilyen monetáris eszközzel beavatkozni a forint árfolyamába, van-e olyan szintje a forint gyengülésnek, amit már önök is aggályosnak tartanak és bekívánnak avatkozni? Várom válaszát. Köszönöm, Burány Sándor képviselő úr. Válaszadásra megadom a szót Nagy Márton alelnök úrnak. Köszönöm szépen, tisztelt képviselők. Azt szeretném mondani, hogy egyrészt a Magyar Nemzeti Bank egységes. Másrésztről pedig azt szeretném mondani, hogy a Magyar Nemzeti Bank és a monetáris politika tekintetében a monetáris tanács június 19-i közleménye az irányadó. Ezeket a közleményeket havonta adjuk ki, szeretném tájékoztatni mindenkit, illetve a június 19-i közlemény háttéranyaga az inflációs riportra alapozva, az inflációs riport pedig negyedéves. Tehát ezt szerintem szögezzük le. Ami az árfolyamot illeti, ugye a Magyar Nemzeti Bank nem kommentálja az árfolyam napi mozgását. A mindenkori árfolyam a piaci folyamatoknak a függvénye. A piacon pedig számos szereplő alakítja az árfolyam nagyságát, mint például az exportőrök, az importőrök, akik forintot euróra váltanak, vagy különböző befektetők, akik magyar eszközöket adnak vagy vesznek. Az ő üzleteik alakítják az árfolyamot minden esetben. Az ön árfolyammal kapcsolatos vélekedését szeretném egy másik kontextusba tenni még. Szeretném felhívni a képviselő úr figyelmét, hogy az euró-dollárral szembeni árfolyama a világ egyik legvolatilisebb árfolyamává vált az elmúlt időszakban. Ez mindenféleképpen kimarad az önök vélekedéséből, ez nagyon fontos itt.
hiszen a euró-dollár volatilitása ma már több mint másfélszerese a forint-euró volatilitásának, és így állíthatom azt, hogy a magyar deviza úgy, mint a régiós devizák, relatíve sokkal stabilabbak. A két legfejlettebb régió devizájáról beszélünk, ami 2016. decemberétől 18. februárjáig a dollár 20%-ot gyengült, majd azóta 10%-ot erősödött. Tehát kérem szépen azt elfogadni, hogy a régiós devizák ezzel szemben relatíve stabilak, nem véletlen, hiszen a fundamentumok erősek. Köszönöm szépen. Köszönöm alelnök úr, Burány képviselő úrnak. Viszont válaszra van lehetősége. Alelnök úr, én értem, hogy önöknek ez kényelmes, hogy nem csinálnak semmit, csak közben a forint meggyengül, ez a baj, tudja? Ők nem várnak havi, meg negyedéves kommunikációs anyagokra. Szeretném alelnök úrnak elmondani, hogy a forint a kunához képest is gyengült, és a régiós valutákhoz képest is gyengült. Tehát szó nincs arról, hogy itt valami egységes folyamatról beszélünk. A forint úgy tűnik a legsebezhetőbb valuta a régióban. És végezetül most jelentette be a MOL, hogy szerdától 7 forinttal drágul a benzin, újra 400 forint közelében, miközben a gázolajára át is fogja lépni a 400 forintos határt. Teljesen világos, hogy a gyenge forint az egyik oka ennek az áremelésnek. Nem lehet sokáig tartani önöknek azt az álláspontját, hogy az inflációra ez a forint gyengülés nem fog hatni. És még egy utolsó mondat. Hát az a pénzügyi stabilitás felett is van önöknek felelőssége, nem csak az inflációs adatok tekintetében. Ilyen mértékű és ilyen sebes forintgyengülés már a pénzügyi stabilitást is veszélyezteti, a elnök úr. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm, Burány képviselő úr. Egy perces viszont válaszol a Nagy Márton alelnök úrnak is. Köszönöm szépen. Azért nagyon nagy kár, hogy az olajárakat idehozta, mert hogyha azt nézzük, hogy az olajárak miért emelkednek, akkor jó lenne azt megemlíteni, hogy az olaj világpiaci ára emelkedik, hiszen a áprilisi 50 dollárról ma 78 dollárra emelkedik a világpiaci ár, és a dollár euróval szembeni erősödése, ami 5-7%-os, az igazi oka ennek. Tehát szerintem ez egy ténykérdés, kérem, hogyha ezt jobban vizsgálja meg. A másik dolog, hogy ha az MNB törvényt jól olvassa, akkor abban az van, hogy az elsődleges célja az infláció, és van másodlagos és harmadlagos mandátuma is, de az elsődleges céljának a veszélyeztetése nélkül módosíthatja ezt. Ez a kommentem ezzel kapcsolatban. És harmadik, hogy igenis a régiós devizákhoz képest is stabilnak tekinthető, ha zlotyival összenézzük, de más országoknak azért máshogy kellett kijönni ebből a válságból, és a 2010-es előtti elhibázott gazdaságpolitikának az árnyéka az, amiért most itt tartunk. A más pedig az, hogy más az inflációs célkövető rendszer az egyes országoknak. Köszönöm szépen! Köszönöm, Nagy Márton alelnök úr! Tisztelt Országgyűlés! Vicman Mihály, a Fidesz képviselője, azonnali kérdést kíván feltenni az igazságügyi miniszternek. Mi lehet a valódi oka annak, hogy a szocialisták foggal körömmel védik bűnöző képviselő társukat? A miniszter úr halaszthatatlan közfeladat ellátása miatt válaszadásra Völner Pál államtitkárt jelölte ki. Elfogadja, kérdezem, képviselő úr. Igen, a szó, Vicman képviselő. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt államtitkár úr, tisztelt országgyűlés. Nagyjából egy évvel ezelőtt derült fény arra, hogy a Magyar Szocialista Párt és a Demokratikus Koalíció politikusát, Gyurcsány Ferenc és a szocialisták ügyvédjét, egyben a párt korábbi kampányfőnökét letartóztatták. A vád bűnszervezetben elkövetett több milliárd forint összegű költségvetési csalás, amelynek következtében Ceglédi Csaba ördögien felépített céghálózata több száz diákot, illetve nyugdíjasokat is megkárosított tevékenysége során. Ceglédi természetesen tagad, akár mondhatnánk azt is, hogy jó baloldali pártkatonához méltó módon hazudik reggel, éjjel meg este. Az ügy legújabb pikantériája pedig, hogy már a cégcsoport alkalmazottai is azt állítják, hogy Ceglédi céghálózatának tevékenysége mögött valójában pártpolitikai célok húzódtak meg. Úgy is fogalmazhatunk, hogy a rendszer egyfajta humán erőforrás tartalékként működött, annak érdekében, hogy a pártpolitikai kampánymunka és akciók esetén legyen kivel elvégeztetni egyes politikai feladatokat. Több esetben azt is lehetett hallani, hogy a Ceglédi Csaba nevével fémjelzett Humán Operátor ZRT által felhalmozott bevételekből, illetve az áfa csalásból származó pénzekből baloldali, illetve álfüggetlen jelöltek kampányát, továbbá baloldali pártok működését segítették és támogatták.
és ezzel párhuzamosan jelentős anyagi kárt okoztak a szövetkerti munkát vállaló diákok, illetve nyugdíjasok számára. Az persze már csak hab a tortán, hogy a céghálózatot a Humán Operátor ZRT-hez tartozó cégeken, iskolaszövetkezeteken keresztül nem csak Ceglédi Csaba, hanem a testvére Ceglédi Péter, illetőleg más baloldali politikusok és azok családtagjai irányították. Ezek után már egyáltalán nem csodálkozunk azon, hogy a baloldali politikusok még mindig foggal körömmel védik Ceglédi Csabát, sőt, még annak idején képesek voltak tüntetni is mellette. Mindezek alapján tisztelettel kérdezem államtitkár urat, hogy meddig mehet ez még így, és mi lehet a valódi oka annak, hogy a baloldali pártok valóban foggal körömmel védik egykori képviselő és politikus társukat. Várom megtisztelő válaszát. Köszönöm szépen. Köszönöm, Vicman képviselő úr. Válaszadásra megadom a szót Bölner Pál államtitkár úrnak. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselőtársam, tisztelt ház. Valóban a baloldal hemzseg a korrupciós botrányokról. Szeretném arra emlékeztetni önöket, hogy Ceglédi Csaba és társa jelen bűnszervezetben üzletszerűen elkövetett, különösen nagy vagyoni hátrányt okozó költségvetési csalás büntette, és más bűncselekmények elkövetése miatt indított nyomozást a Nemzeti Adó és Vámhivatal. A gyanú szerint a Ceglédi Csaba vezetésével létrejött bűnszervezet 2011 és 2017 között olyan céghálózatot alakított ki, amely munkaerő közvetítéssel foglalkozott. A bűnszervezet mintegy 6,3 milliárd forint vagyoni hátrányt okozott az állami költségvetésnek azzal, hogy a céghálóban résztvevő iskola szövetkezetek az általános forgalmi adót, illeti személyi jövedelemadót nem vallották be, vagy ha be is vallották, azt nem fizették meg. Több cégvezető nyilatkozott a büntetőeljárásban arról, hogy igazából ők csak aláírták a papírokat, tehát a cég tényleges működését teljes egészében Ceglédi Csaba irányította. A Csongrád megyei főügyészség indítványozta Ceglédi Csaba előzetes letartóztatásának meghosszabbítását 2 hónappal, az eljárás meghiúsítása, valamint a bűnismétlés veszélye miatt. A 3 hónapra szóló kényszerítkezés csütörtökön jár le, a bíróságnak eddig kell dönteni az ügyészség indítványáról. Az ügyészség a letartóztatás meghosszabbítását az 5-től 25 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő bűncselekmények miatt folyamatban levő nyomozásban az eljárás meghúsítása, valamint a bűnismétlés veszélye miatt indítványozta. A kormány és a Fidesz-Ceglédi ügye kapcsolatban azt adta a legfontosabbnak, hogy mielőbb kártalanítsák az ügy sértetjeit. Erre tekintettel az országgyűlés határozati javaslatot fogadott el 2017. november 14-én, amely utat nyitott a károsultak, diákok és nyugdíjasok lehető leggyorsabb kárrendezésére. Köszönöm szépen, államtitkár úr. Viszont válaszra van lehetősége Vicman képviselő úrnak. Köszönöm szépen a szót, tisztelt államtitkár úr, tisztelt képviselőtársaim. A nyomozás adatai, amelyek alapján letartóztatták Ceglédi Csabát és 8 társát, egyértelműen azt mutatják, hogy a teljes iskolaszövetkezetes hálózatot, amelyben, ahogy államtitkár úr is említette, több mint 6 milliárd forint adót csaltak el, a gyanú szerint a bűnszövetkezet strómanjai irányították. Tanúk vallottak ugyanis arról, hogy az érintett iskolaszövetkezetek kvázi csak papíron léteztek, a pecséteket és az aláírást helyettesítő névbélyegzőket többek között a Humán Operátor ZRT fővárosi és szombathelyi irodáiban tartották. A munkát és a diákokat szintén a Humán Operátor ZRT annak alvállalkozója szervezte, nem is az iskolaszövetkezetek. Azt gondolom felháborító és megdöbbentő, hogy a baloldali politikusok továbbra is összezárnak ebben az ügyben, és próbálnak falazni politikustársuknak. Mindezek után nyilvánvalónak tűnik, hogy Ceglédi olyan információk birtokában lehet, amelyek napvilágra kerülése mind a DK, mind a szocialista párt számára óriási veszélyt jelenthet. Mégis azt gondolom az egész ügyben a legmegnyugtatóbb talán az, hogy a kormány döntésének, illetve a parlament állásfoglalásának következtében a kártanítás megkezdődhet, illetve megtörténhet a károsultak esetében. Köszönöm szépen. Köszönöm, Vicman képviselő úr. Viszont válasz illeti meg az államtitkár urat. Tisztelt ház, tisztelt képviselőtársam. Valóban Ceglédi Csaba és a baloldal kapcsolatát többek között az is igazolja, hogy Gyurcsány Ferenc és felesége Dobrev Klára vezette Altusz cégcsoporttól 200 millió forint kölcsönt is kapott, amely ügyben szintén nyomozás zajlott, és a tiltott pénzintézeti tevékenység gyanúját vizsgálva a Magyar Nemzeti Bank piacfelügyeleti eljárást indított Dobrev Klára cége ellen.
Gyurcsány Ferenc maga is más ügyekben is már nyilatkozott, többek között a Tátrai ügyben, hogy helyette vonulnak börtönbe. Ezt akár szó szerint is érthetjük ezek az elkövetők, mivel akár a táskájukat is cipelve kifejezi azt a fajta szolidaritást, amellyel a hallgatásukat megkívánja vásárolni. Valóban sokkal mélyebb kapcsolat feltételezhető annál, mint hogy ismerősök vagy pedig jó barátok. Nem szoktak 200 millió forintokat csak így ide-oda tologatni a palettán, és ezen kívül pedig gyakorlatilag az egész ügyben mindvégig reflektorfényben maradt az ő személye is. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen, államtitkár úr.